Sziasztok! FNAF most elindítja az első mini gameplay videóját. Ez is egy gameplay lesz, csak ez már az, hogy megpróbálom rendesen kivinni, nem csak. És ebben nem fogok belevágni, és nagyon ott volt. Eltűnt. Igen, és nagyon szépen köszönöm Darkinak, hogy megadta a linkjét a Bandicut, nem tudom, hogyan kell kiejteni, videó összevágó linkjét. Köszönöm szépen, Darky. Térjünk vissza a játékhoz. Na igen. Ez meg mi volt? Egy óra. Ott van né? El is ment. És visszajött. Jó van, ha várj, de nem jössz. Csak a 10-es kamerába, hogyha belemegy. Úgy van. Ne találkozzak ballonbolyokkal. Tényleg ballonboly most fog beugrani. Ezt nem tudom, hogy hallottátok-e, de most mászott be csőbe, most pedig kimászott. Ja igen, abba a csőbe, amit lezártam. Bocsánat, ez csak elővigyázatosság volt. Csak azért, hogy nehogy ballonboly ott legyen. 2 óra. Jól haladunk. 9-es kamerába, legtávolibbiba. Na igen, ez volt, amikor kivittem az 5-et. Pont így vittem ki. Hello. Hogy mindig csak abba a hülye csőbe próbált bemászni. Aztán meg folyton kimászott, mert hülye. Springyről tudni kell, hogy ő nagyon hülye. Remélem nincsen itt Foxy. Megint a csőbe mászkál. Ballonboly. Mindig ő. Hello. Inkább megvárjuk, amíg visszajön. Nehogy elmenjen a második audióm is. És nagyon kell hallgatni. Akkor hosszú villanás nyom. Hello. Úgy látszik, hogy a csőbe ment be, mert nem jött vissza. Ami lehet, hogy baj, mert nem tudjuk, hogy melyik csőbe ment be. Lehet, hogy gyorsan 10-es kamera, és onnan pedig már egyből hozzám csőbe. Tudtam a ballonboly fajtáját. 3 óra és itt van. Ezt képzeljétek el. 4 óra. És még senki se ugrott be. Se Foxy. Ó, hallottam, hogy bement a csatornába. És nem csatornába. Az én csatornámba. Oké, ott van Freddy. Nem kapcsoljuk le a kamerát, nehogy beugorjon, mert akkor error. Igen, királyok vagyunk, mert már 4 óra. Most elvesztem. Hú, az nagyon durva lesz. Csőbe ment? Hello. Úgy látszik, hogy nem. És ezt jól tettük, hogy visszahívtuk akkor. És
És megint elnézést szeretnék kérni a minőség miatt, a hang is, meg a kép is. 5 óra, mert hát ez nem a legjobb. Bandicam ezt nem veszi túl jól, se a hangot, majd mindegy, nekem tetszik a Bandicam attól még. Hi. 5 óra, és nincs itt. Itt van. Ezt túléltük, haver. Jó van, Springy, ezt túléltem. Hi. Foxy. Nem baj, túléltük. Legtávolabbi kamerában van, és 5 óra. Túléltük. Ez az! Igen! Ez az! Igen! Túléltem! Söst milyen? Jaj, de édes! Zabáljon meg, jaj! És mit csináljuk? És akkor ez már 2 csillagos vagyok. Már nem csak béna 1. Ez az. Megnézzük extra. Azt oda megjöttem. Ebből a végére fogok csinálni most. Gyorsan kitalálok egy dubstepet. Addig várjatok. Wow! Na, sziasztok! FNAF-i voltam, és kivittem